Fontosnak tartjuk, nyilván ezért is hirdettük meg. Ebben az esztendőben ráadásul 2 szűrőnap is lesz, és kiterjesztettük a vizsgálatok körét is, úgyhogy bízunk benne, hogy a kerületi állampolgárok érdeklődésére is számot tart ez a program. Fontos, hogy a szűrőprogramok, szűrőnapok alkalmával is a megelőzésben fontos lépéseket lehessen tenni, így a kerületi egészségügyi szolgáltató kiváló munkatársaim most Szombaton rendelkezésre állnak, és sok-sok kerületi hölgyet és urat látnak el, vizsgálnak meg, szűrnek ezen a szombat délelőttön. Bízunk benne, hogy nagy sikert arat a rendezvény, és akkor, ahogy említettem, a tavaszi program után egy őszi szűrőnapra is sor kerül. Vannak ilyen, mondjuk úgy, hogy kiemelt szűrőnapok, akkor azok még inkább ráirányítják a figyelmet ezen ügy fontosságára, és nagyon jól tudjuk, hogy amit a megelőzésben bele tudunk tenni 1-1 forintot, az 2-3 jelent aztán a későbbiek folyamán, hogyha a szűrővizsgálatok alkalmával fény derül valamire, akkor a megelőzésben még mindig sokkal nagyobb lehetőségek vannak, mint esetleg későbbi szakaszokban. Valóban a kerületi költségvetésből biztosítottunk arra forrást, kiemelt módon ebben az esztendőben 2014-ben, hogy akkor ebben ezeket a lépéseket meg tudjuk tenni.